Sziasztok! Egy démoni nővel álmodtam, elnézést a hölgyektől. Nem volt szép, nem volt csinos, nem volt nőies, nem volt művelt, nem volt vonzó, de mégis nagyon erős hatással volt az emberre. Elég volt egy kicsit a közelébe kerülni, már bevonzotta az ember tekintetét. Ha a szemébe néztél, akkor már, ha akartad, hanem meg kellett csókolnod. És aki megcsókolta, azzal már bármit meg tudott tétetni. Ez egy nagyon kiszolgáltatott helyzetnek tűnik, és kellemetlen, terhes valaminek, ami az emberben ellenállást ébreszt, mégis egy mély nyugalom volt bennem. Tudtam, hogy ez elkerülhetetlen, és itt egyetlen egy dolgom van, hogy kibírom, és egyszer vége lesz. És amikor fölébredtem, ebből jöttem rá, hogy voltaképp az egót személyesítette meg ez a nő alak. És az ego a mulandóságnak a része, és mivel a mulandóságnak már a lényege az, hogy elmúlik, ezért teljesen felesleges küzdeni és harcolni ellene. Ezoterikus körökben divatos kárhoztatni az egót, és azt mondani, hogy az ego a rossz énünk, és van egy magasabb isteni énünk, és a rosszat el kell nyomnunk, de nem ez a megoldás. Jézus azt tanította, ne szálljatok szembe a gonoszszal. Buddha középső útjában azt mondja, hogy ameddig létezik számunkra a tudat homály és a sötétség és a világi vágyak, addig létezik a megvilágosodás. És fordítva, a megvilágosodás is csak addig és azért létezik, mert léteznek számunkra világi vágyak. Így tehát ameddig a megvilágosodásra törekszünk, addig lesznek világi vágyaink, és ameddig a világi vágyak ellen harcolunk, addig pontosan ezzel a harccal tartjuk létben. Nem véletlenül tanította Jézus azt, hogy ha megütik a jobb arcodat, tartsd oda a balt is, mert a világ és önmagunk megváltoztatásához az elfogadáson keresztül vezet az út. Buddha ezt úgy mondta, hogy akkor szűnik meg a világi vágyak és a tudatlanság, amikor rájövünk, hogy mindaz, ami ellen küzdöttünk, valójában az a célunk, és a világi vágyak és a megvilágosodás egyénen válik bennünk. Ameddig a menny és a sátán, ameddig az egység és a polaritás is egyénen válik bennünk, ameddig minden egyénen válik bennünk. Így tudunk a világgal és önmagunkkal békében élni. Elmondom még egyszer, a világ és önmagunk megváltoztatásához az elfogadáson keresztül vezet az út. Ebben természetesen az is benne van, hogy azt is elfogadom magamban, ha nem tudok elfogadni valamit. És akkor a másikban is könnyebben tudom elfogadni, ha azt magamban elfogadom. A legerősebb hatás a nem hatás. Sziasztok!